Az inverternek a biztosító csavarját az sima PZ2-es csavarhúzóval rögzítettük, és akkor most a hálózati bekötés fog következni, ami ez PZH vagy PZFL2-es, ez a villanyszerelő csavarhúzó, amit tudtok használni, vagy szükséges. Jó, nekem itt már előre el van készítve az AC kábelezés, ugye ez 5x6-os kábel gyakorlatilag meg van már fejelve. Nyilván, hogyha most erről is szólna a videó, akkor ennek az elkészítését úgy célszerűbb megcsinálni, amikor már egyébként bevezettétek a kábelt az inverterbe, utána érdemes megblankolni, de most a gyorsaság meg az egyszerűség kedvére ezt így fogjuk bemutatni nektek. Nyilván ezt a anyagot ki kell lyukasztani, és akkor utána gyakorlatilag ezt a részét lenne egyszerűbb áterőltetnem. Utána átvezetjük a kilyukasztott műanyagon. Ez lenne egyszerűbb, hogyha még egybe lennének, de így is meg lehet oldani. És akkor a grid bemeneten ezek szépen bemennek. Most már akkor tudjuk rögzíteni, ez vízmentesen zár gyakorlatilag. IP65-ös. Jól meg kell húzni, és akkor biztos. Jó, ez fog nekem kelleni a szerszámom egy lapos fejjel. Célszerű először mindig ugye a zöldsárgát, és utána a nullát bekötni a fázisok előtt. Hogyha nyilván tesztelték az eszközt laboratóriumban, de hogyha esetleg a szállítás során történt vele valami probléma. Jó, itt az érdekesség, hogy gyakorlatilag ezek lapos fejű csavarok, a nulla és a zöldsárga, mint a zöldsárgát illett volna. Amúgy először bekötnöm. Jó, és akkor a többi meg a már említett speciális PZ2-es. Ezt akár addig érdemes lekapcsolni is, bár ennek most nincs jelentősége. A fázis sorrend az nagyon fontos, úgyhogy én javaslom nektek, hogy jegyezzetek meg egyfajta színsorrendet, és mindig azt használjátok. Mindig ezt a barna, fekete, szürke színsorrendet szoktam. Elméletileg ez is a szabványos. Nyilván, amíg ugyanazt a színsorrendet használod minden kötésnél, addig másik is megfelelhet. De hogyha ezt megjegyzed és mindig így használod, akkor később sem lesz ebből problémád, hogy nem tudod melyik fázisod melyik, tehát barna, fekete, szürke, 1, 2, 3 RST fázisok. Ez a DEIA inverternél azért is nagyon fontos, mert az áramváltói, majd arról is fogunk beszélni egy külön videóban, nem mindegy, hogy fázis helyesen tettük-e föl. Jó, ennyi volt a grid bekötés. Akkor nézzük a PV résznek a bekötését. Itt a stringeket, nekem most egy stringem van. Egy bemenetet fogunk használni.
Ugye, ahogy a korábbi videóban már mutattuk, ezek munkapontonként csoportosítva itt találhatók alul. Ebből az első, én sorba szoktam mindig haladni, tehát a PV1-es munkaponton is balról az első helyre fogom előjelhelyesen csatlakoztatni a stringeket. Ugye látjátok, hogy stringünk, gridünk most már megvan, tehát ezt stone grid módba gyakorlatilag tudjátok már használni majd ezt az invertert.